Karácsonyi ajándékokat készítettek, de ez nem egy mondjuk úgy szokványos kézműves foglalkozás volt. Az ipari park területére minősített alkotókat és alkotóműhelyeket hívott meg az egyik ott működő cég, hogy különleges technikákkal és termékekkel ismertessék meg az érdeklődőket. 2 napra szinte minden minőségi kézműves stand egy helyen, ahol természetesen a vásárlás mellett ki is lehet próbálni minden érdeklődőnek a kreativitását és kézügyességét. Talán ez lehetett a mottója a Bitep területén legutóbb megrendezett kreatív alkotóműhelynek és bőrzének. Kifejezetten a minőségre mentünk rá. Tehát aki ide szeretett volna jelentkezni boltként vagy művészként, ez egy nagyon szigorú szűrőn ment keresztül. Tehát ennek a környezetnek pont ez a Budaörs és a vonzás körzete, a budapesti kerületei, illetve itt a környék, tehát ez a Biator, Pács, stb. Tehát nem kell sorolnom, a Budaörs és vonzás körzete. Ennek a régiónak szerettünk volna egy olyan ingyenes és magas minőségű rendezvényt szervezni, ahol tényleg, ha valaki kijön, akkor tud is vásárolni. Tehát nem csak botorkál a millió árus, millió terméke között, hanem tényleg a színvonal, a minőség és a megbízhatóság volt itt a jelszó. A hobbiboltok a teljes kínálatot lefedő termékkörrel érkeztek ide, és ezen kívül mindenki számára érdekes lehet, aki egy picit egy ilyen művészi hajlammal rendelkezik, illetve a családok számára, akik a gyerekeikkel szeretnének egy kicsit alkotni. Elsősorban alapanyagok vannak, és másodszorban késztermékek, tehát itt a legnagyobb boltok az általuk favorizált és az általuk leginkább forgalmazott termékek alapanyagaival készültek, főként ugye karácsony tematikában. Az alkotóműhelyben elkészíthetők saját kézzel ezek a termékek, és hát ahogy már említettem, vannak itt nagyon színvonalas művészek, akik pedig késztermékekkel érkeztek, és ők árusítják a termékeket. A kreatív alkotó közösség munkáját Kardos Zsófia hangolta össze és irányította. Itt 16 különböző technikát lehet, kreatív technikát kipróbálni gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt. Itt ebben a sarokban mi dekopázsolunk. Ez egy olasz irányzatú technika, illetve ennek az olasz irányzatát képviselem itt Magyarországon a Dekopázs Művészeti Műhely színeiben. A gyerekek is, felnőttek is kipróbálhatják, készítünk különböző karácsonyi tárgyakat, dísztárgyakat, vintás tárgyakat, manapság nagyon divatos különböző csipketechnikákkal. Aztán itt, ha tovább nézzünk, a kolléganők a szomszédasztalnál textilszobrászattal, a most divatos powerpollal foglalkoznak, lehet kerámiát festeni, lehet albumot készíteni, tehát ez a scrapbooking technika, lehet gyöngyöt fűzni, gyöngyékszereket készíteni. A szomszéd pavilonban agyagozás is van. Az agyagosok idén a legősibb technikával készítették a karácsonyi díszeket szakszerű irányítás mellett. Ilyen hosszan, mert akkor lesz egyenletes. És ne olyan nagyon-nagyon vékonyat, inkább úgy legyen, hogy a vége legyen vékony. Így. Agyagból készítünk tárgyakat, aki szeretné, kiégetem szívesen, de hogyha megszárítjuk csak így szobahőmérsékleten, akkor is kemény lesz, és utána lehet festeni bármivel. Hát elsősorban a karácsonyra való tekintettel angyalokat készítünk, meg karácsonyfa díszeket, de a gyerekek szeretettel készítenek mindenféle állatot, például malacperselyt. Persze a sok-sok termék és kreatív eszköz között azok is megtalálták azt, amire szükségük volt, akik csak vásárolni szerettek volna az otthoni kézműveskedéshez. Nagyon jó kreatív munkák vannak itt, például lehet most majdnem az egész ingyenes, és hát lehet jó otthoni munkákat is lehet vásárolni, amit otthon is meg lehet csinálni. Milyen jellegű munkákat szeret csinálni általában, hogy egy kicsit otthon kreatív hobbiskodsz? Hát én inkább festeni szoktam, meg szoktam legtöbbször faragni, meg agyagozni is. És találtál olyan dolgokat, amihez neked esetleg segítség lehet? Igen, nagyon jó dolgokat találtam. Itt például van ez ilyen festékes filctól, amit nagyon-nagyon könnyen fel lehet vinni mindenre. A festékes filctól mellett természetesen szinte minden olyan alkotóelem megtalálható volt a bőrzén, amely kellő alapot biztosíthatott egy igazi otthoni alkotó munkához.